Történelmi apróságok. A szellemhajók. Azokat a hajókat nevezik szellemhajónak, amelyeknek a sorsát nem sikerült egyértelműen kideríteni. Mary Celeste. A Mary Celeste joggal mondhatja magáénak a minden idők legnagyobb tengeri rejtélye címet, és minden bizonnyal a legénység eltűnésének leginkább dokumentált esete. A Mary Celeste 1872. november 7-én hajózott ki New Yorkból, és Genovába tartott, 1701 hordónyi etanollal, amelynek értéke a $35,000 is meghaladta. A hajón összesen 10-en voltak, a 7 főnyi tapasztalt legénység, a kapitány, a felesége és a lánya. December 4-én délután Morehouse, a Dei Grazia kapitánya, egy párhuzamos pályán haladó hajót látott, amelyben ráismert a Mary Celestre. Ő és Briggs kapitány közeli jó barátok voltak, és együtt vacsoráztak, mielőtt Briggs elindult volna, így Morehouse-t megrémítette, hogy a hajó irracionálisan himbálódzik, s ez azért is meglepő volt szerinte, mert Briggs igen tehetséges tengerész volt. Végül Morehouse átszállt a hajóra. A Celeste jó állapotban volt, és úgy tűnt, sietve hagyták el. A hajónapló kivételével a hajó összes papírja hiányzott, s az utolsó bejegyzés szerint a hajó november 25-én haladt el az Azori-szigeteknél. Az egyértelmű volt, hogy a hajót sietve hagyták el, de erőszaknak vagy küzdelemnek nem voltak nyomai. Eltűnt a szextáns, a kronométer és a mentőcsónak is. A fedélzeten fél évre való élelmiszer és friss víz volt, s a legénység személyes tárgyai is szinte érintetlenül maradtak, s majdnem az összes rakomány sértetlen volt, 9 hordót kivéve, amelyből az etanol szivárgott. Morehouse a hajóval behajózott Gibraltárba, ahová végül december 13-án érkezett meg, s a nyomozás sem talált semmi kézzelfogható nyomot a legénység eltűnésére. A következő 13 évben a Mary Celeste 17 alkalommal cserélt gazdát, és több tragikus haláleset is történt vele kapcsolatban. Carol A. Deering. A Carol A. Deering egy amerikai 5 árbócos teherhajó volt, amelyet 1919-ben építettek. A tulajdonos fiáról nevezték el, s utolsó útjára 1920. december 2-án hajózott ki a brazíliai Rio de Janeiróból. Később a Deering megállt Barbadoson a készleteit feltölteni, ahol az első tiszt, McLennan berúgott, és panaszkodott egy tengerésztársának Wörmel kapitányról, a legénység fegyelmezésében való alkalmatlanságáról és hogy a rossz látása miatt, képtelen az ő segítsége nélkül, navigálni a hajót. McLennant letartóztatták, de Wörmel megbocsátott neki, s január 9-én kiengedték a börtönből, majd a Deering elindult a Hampton Roads felé. A hajót csak 1921. január 28-án látta újra egy fényjelzőhajó, amikor egy vörös hajú férfi idegen akcentussal közölte, hogy a Deering elvesztette a horgonyait, de a fényjelzőhajó nem tudta továbbítani az üzenetet a nem működő rádiója miatt. 3 nappal később, január 31-én a hajót zátonyra futva találták a Cape Hatteras mellett. A hajó megközelítése a rossz időjárás miatt késett, és végül a mentőszemélyzet csak február 4-én jutott fel a hajóra. A hajón több sérülést is felfedeztek, így többek között a kormány berendezése is megsérült. A schoonert teljesen elhagyták, hiányoztak a naplók és a navigációs berendezések, a legénység személyes tárgyai, valamint a 2 mentőcsónak is. A hajót megpróbálták megmenteni, de ez nem sikerült, így végül március 4-én dinamittal felrobbantották. 1921. április 11-én egy helyi halász azt állította, hogy üzenetet talált egy palackban, amelyről megállapították, hogy a hajómérnök Henry Bates kézírásával íródott, az üveg pedig Brazíliában készült, de később kiderült, hogy hamisítvány. A hivatalos nyomozás 1922-ben ért véget, anélkül, hogy hivatalos döntés született volna. Elizabeth-től. Az Elizabeth-től egy fényűző, fából készült, oldalkerekes gőzhajó volt.
A hajókatasztrófa 1858. március 1-én egy hideg éjszaka történt, amikor a gőzös éppen a Tombigbee folyón haladt. Több mint 1200 bála gyapotot raktak a hajóra, s valamilyen módon tűz keletkezett a főfedélzeten lévő bálákon, amely hamarosan irányíthatatlanul terjedt. Az erős szél elősegítette, hogy a tűz gyorsan átterjedjen a felső fedélzetre is. Az Elizabeth-től irányíthatatlanul sodródott lefelé, majd megállt a Kemps Landingnél. A fedélzeten tartózkodó körülbelül 100 főből, a becslések szerint 33 hunyt el. A hajó 28 lábnyi, vagyis 8,5 méteres vízben süllyedt el, és a roncsa a mai napig megmaradt. A tavaszi áradások idején vagy teliholdkor késő este, állítólag a hajót látni lehet, ahogy a vízből kiemelkedik, és felfelé úszik a folyón, a zene szól, a fedélzeten pedig égnek a tüzek, bár néha csak a gőzös körvonalai látszanak. A tűz olyan fényes, hogy az Elizabeth-től nevet viselő névtábla is látható a hajó oldalán. Ha újabb videókat szeretnél, kérem, iratkozz fel!